Koltai Judit vagyok, és a Holdvilág Kamaraszínházban játszom, és a színházat pedig vezetem. Én 3 mesével készültem, az első az egy orosz népmese. Ketten vannak a szobában, nagyapó és nagyanyó. Teli van friss vasárnapi kaláccsal a szakajtó. Az anyóka szorgoskodik, süti-főzi a sok jót, közben odaszól a gazda. Asszony, csukd be az ajtót! Nincsen éppen elég dolgom, miért nem csukod be magad? Én felőlem 100 évig is tárvanyítva maradhat! Szó az út követte, és ebből parázsvita született. Ekkor így szólt öregapó. Kössünk fegyverszünetet. Maradjunk most szépen csendben, s aki kiejti az első szót, az lesz kettőnk közt a vesztes. Sássukja be az ajtót! Ettől kezdve a szobában némán ül a 2 öreg. A csendet csak a vén óra ketyegése töri meg. Régen leszállt már az estes, az ajtó még nyitva van. Egyszerre csak léptek zaja hangzik fel a pitvarban, 2 jókedvű vándorlegény tűnik fel a küszöbön, hangos jó estét kívánnak. Vissza senki nem köszön. Megkérdezik. Kaphatnánk tán egy darabka kenyeret? Arrahány borsó a kérdés. Nem követi felelet. Mit tehetnek a legények? Kiszolgálják magukat. Az öregek némán nézik. Csak a házőrző ugat. A vendégek elfogyasztják a sajtot, meg a kocsonyát, s a frissen sült kaláccsal folytatják a vacsorát, megesznek 10 fő tojást is úgy, ahogy van, sótlanul. Az öreg meg felesége csak bámulják szótlanul. Kiisszák a hordóból is a finom kontyalávalót. Megrándul az öreg szája. De nem szól, egy árva szót. Addig dőzsölt a 2 vendég, míg világos reggel lett. Na, mehetünk? Szólt az egyik. Mehettünk, ittunk eleget, még a tarisznyánkba is jut ennivaló egy rakás. Minden jó volt, csak az a baj, kissé nyers volt a kalács. Még hogy nyers? Kiált a néni. Az én fonott kalácsom, hordjátok el magatokat, de tüstént ajánlom, mert különben fejetekre szarítom a szakajtót! De itt közbeszólt a gazda. Asszony, csukd be az ajtót. A következő mese Marcello Dorta, Én reméljük megúszom címkönyvéből való. Marcello Dorta egy nápolyi tanárember volt, és dolgozatokat íratott szegény gyerekekkel. Ebből való ez a mese, ebből a gyűjteményből. Meséld el röviden a legkedvesebb filmet tartalmát. Az én legkedvesebb filmem röviden pont tegnap ment a moziban. Az a címe, hogy Odüsszeia. Most akkor elmesélem. Volt egyszer egy Odüsszeusz, aki fölgyújtotta Tróját. Bevetette a falovascselt, és mindenkit megölt. Avval a háborúnak vége lett, és neki haza kellett menni. A hazáját úgy hívták, hogy Itakába. Akkor szedelőzködött, és ment lendületlenül. De ettől kezdve annyi bajon ment keresztül, hogy az már 7 baj volt. Az első baj, amin keresztül ment, a Küklopsz volt. Volt egy bazinagy barlang, egy bazinagy fésűvel, egy bazinagy hajszárítóval, egy bazinagy darab sajttal, egy bazinagy darab ággyal. Bejön a Küklopsz, egy óriás szörny, egyszemű. Ordít egy bazinagyot, aztán meglátja Odüsszeusz társait, és megette őket. De senki se akart meghalni. Élni akartak még egy kicsikét. Egyik azt kiabálta. Küklopsz, ne engem egyél meg! Edd meg inkább néd, azt a másikat! De Küklopsz pont őtet akarta bekapni, mert látta, milyen kis jó zsíros falat. Akkor Küklopsz ivatott vele egy bódult bort, és a Küklopsz alva rogyott össze. Nyugi, kumtak oda egymásnak, aztán elpucoltak. Akkor az óriás kiabálni kezdett, de senki se hallotta, de a végén mégis meghallották a többi szörny, és azt mondták neki. Hát neked meg kikaparta ki a szemed?
És a Küklopsz mondta: senki se. Na, akkor hülye vagy, mondták neki. És így Odüsszeusz megúszta. De volt ám egy másik baj. Bizonyos félig hal, félig nő szirének tudtak egy nagyon szép számot. Erre Odüsszeusz parafadugót tettetett a barátai fülébe, de ő nem tetette be magának, és amikor azok a félalak énekelnek, ő legszívesebben a tengerbe ugrana, de meg van kötözve, és senki rá se ránt. A végén aztán kiszabadítsák, erre tessék, nem ott az újabb baj. Találkozik a szelek istenével, aki ad neki egy acskó szelet, de a társai kinyitják az acskót, és a hajó meg hol fölbukfencezik. Na, akkor kikötnek Kirke varázslónőnél, aki egy újabb baj. A varázslónő, mikor meglátja őket, disznóvá változtatja őket, de Odüsszeusz nem. Odüsszeusz az erősebb, és ő nem akar disznó lenni. Így kiszabadítja a barátait, és elbúcsúzkodik Kirke varázslónőtől. Később mind meghalnak, de Odüsszeusz még él. Megy hazafelé. Egy angyal olyan öreggé változtatja, mint egy rendes öreg, és azt mondja neki: nehogy megtanálja mondani, hogy ki ő. De Argosz a kutyája persze észreveszi, és mikor már 300 évet várt rá, megdöglik. Megy, hazaér, mindent elmond a fiának, akinek a nevére már nem emlékszek. De a fiát se olyan fából faragták ám, azt mondja: ne búsulj, papa, kinyújtjuk őket, mint egy kutyát. Akkor csinált egy nagy cselt, egy ilyen kelepcét. Ez egy erős íj volt, amivel senki sem bírt lőni. Mindegyik disznó fogta, megpróbálta, pohóckodott, menősködött, hencegett. De egyik se bírt vele. Akkor jött Odüsszeusz, mindenki kinevette. Béna, mondták neki, de ő megbírt vele, és ijedti be mindenki futóra. És Odüsszeusz megint fiatal és erős lesz, és minden ajtó be van zárva, és Odüsszeusz meg a fia agyonverdesték őket. A végén felmosták a padlóról a vét valami lúgféleséggel, aztán lefeküdtek aludni. A harmadik mesét Gyulai Pál írta, a királyfi és a felesége. Egy királyfinak szándéka volt egy igen szép leányt elvenni. Neki nem kellett gazdag családból, csak hogy szép és okos legyen. Elment tehát megnézni az országokat, hogy egy szép leányra találjon. Amint hallották, hogy az ifjú király utazik, mindenütt kivonultak a tiszteletére. Egy faluban talált is egy szép leányra, aki legszegényebb volt a faluban. Éppen a Gulyás leánya volt. Azt mondta a leányzó: hogy menjek én felségedhez, mikor olyan szegény vagyok? Ne gondolj te azzal, feleli a király. Csak jöjj el hozzám oly feltétellel, hogy sohasem szólsz ellenemre. Minden megtörtént. Nem is szólt sohasem ellenére a királynak, csak éppen akkor, mikor egy pár paraszt utazott arra. No, ez így esett. Egyik paraszt ökörrel utazott, a másik lóval. A lónak az első állomáson egy éjjel csikója lett, és a csikó elment reggel az ökör után. Az ökrös ember nem akarta visszaadni. Azért a másik ember elment panaszra a királyhoz. A király azt ítélte, azért a csikó, aki után ment. Úgy hát a lovas embernek tüstént távoznia kellett. De a királyné, aki akkor a kertben hintázott, azonnal utána ment, és azt mondta neki: te szegény ember, a király majd elmegy az erdőbe vadászni, te meg vigy magaddal egy hálót, és tedd egy tuskóhoz. És még egyebet is mondott neki. Az ember megtette. A király, amint vadászni ment, meglátta, és megkérdezte, hogy mit csinál.
Halászok, mondja a szegény ember. Hogy lehet a tuskónak hala? Kérdezi a király. Erre azt feleli az ember. Úgy lehet a tuskónak hala, mint az ökörnek kis csikója. Mindjárt gondolta a király, hogy a felesége biztatta fel az embert. Azért elmegy, és azt mondja a feleségének, ki akkor a tornácon ült, hogy távozzék a házától, és menjen vissza apjához, a gulyáshoz. Királyné azt mondja. Hát, mit adsz nekem, édes királyom, emlékül, hogy eddig veled éltem? Amit akarsz, ami neked legkedvesebb, azt adom neked, feleli a király. A királyné valami szert adott férjének az italába, amitől az elaludt. Akkor megparancsolta a kocsisnak, hogy fogjon be. A királyt is feltették a kocsira, és elvitték a királyné apjához, a gulyáshoz. Mikor a király felébredt, kérdezte, hogy hol van, hogy miért hozták ide. A felesége ezt válaszolta. Én hoztalak ide, mert magad mondtad, hogy azt hozzam magammal, mi nekem a legkedvesebb. Ezért téged hoztalak ide. A királynak ez nagyon megtetszett, visszavitte a feleségét, és holtig élt.